Vértesi Júlia! Szia! Múltkor láttalak a színpadon, igaz, semmit nem hallottam belőle, de azért biztosan nagyon jó voltál. Hát, köszi szépen. Figyelj, nagyon jó, amit csinálsz, csak az a baj vele, hogy nem vagy vicces. Ne haragudj meg érte, de tudod, én úgy vagyok a humorérzékelmel, mint a Kemény Zsófia melleivel. Beletörődtem, hogy nincs. És rajtad így minden igazi? Jaj, ne nézd, már így a hajadra gondoltam. Igen, egy szőke, humorérzék nélküli bölcsész vagyok. És te így a száddal dolgozol már, hogy slammer vagy. Igen, a számmal. Mondjuk humorérzéked az neked sincs, de azért kérlek, ne ragaszkodj a sztereotípiáktól. Ha mondjuk este filmezésnél azt mondom, hogy most rak be inkább te valamit, akkor nem mindig a farkadra gondolok. Nem mindig. De ha a slammer vagy, akkor miért nem vagy olyan, mint a 2TG? Hogy miért nem vagyok olyan? Na vajon miért nem? Könyörgöm, sokszor egy szavukat se értem. Jaj, bocsi, fiúk, nem tétek az oltás, csak úgy látszik, ide kevés a mély dekoltás. Persze, igazatok van. Ha nem próbálnám a trikómat lejjebb ráncigálni, nektek is könnyebb lenne a szövegemre koncentrálni. Azért pacsizhatunk, persze, ha már nem nálam a mikrofon, csak ne hazudozz nekem, hogy a vicceset is jól nyomom. Vagy te el se hiszed, hogy a költőnő is ember, mert már csak hófehérkére élvezel az Apple fétiseddel. Mondjuk én is akartam annó mesehős lenni, hogy ne kelljen a királyfiért még egy lépést sem tenni. Olyan, aki nőlétére mégis tudja, mit akar, akinek a sminkje olyan ápol is eltakar. Olyan, aki helyett a jó tündér mindig mindent megold, akit törpék vesznek körül, és nem egy szőrös kobold. Olyan, aki nem szakítja ki a nájlon harisnyát. Olyan, aki nem csak szörből ismeri a piroskát. Olyan, akinek nem ragad bele a haja a szájfénybe. Olyan, aki a szerelmet első látásra megélte. Tükröm, mondd meg nékem, ki a legszebb a vidéken? Hogy te lennél, azt mondjuk kétlem, szép vagy, csak hát túl hiszékeny. Tudom, nem végződhet minden happy endre, például ott van mondjuk szegény Adi Endre. Így a mese annyit ér, mint halottnak a csók, de jó lesne időnként egy-két kicsi bók. Igaz, én csak apuci-pici hercegnője vagyok, és az én álmaim talán már nem is olyan nagyok. Mert ahogy az ízlésem lassan megváltozott, úgy a hercegnő kora is leáldozott. Nekem egy sosem volt hős álmaim vőlegénye, csak ott él, felskiccelve egy Marvel képregényre. Most úgy tűnik, az én hősöm várat még magára, vagy már megrajzolták, csak túlon túl lazára. Sajnos az egyéniséghez kevés lett az eszed, hogy a csajozós dumáidat is Deadpooltól veszed. Inkább kéne egy nyálas herceg, mint Bruce Wayne bőrkötésbe. Bizony bele lehet fáradni a szuperhősködésbe. A farkas túl szőrös, a vasember túl merev, a pókember meg hozzám képes szinte még gyerek. Superman jó lenni, igaz, nem az ideálom, de mégis szóba hozom, hogy egy kicsit idevágjon. És bár tudjuk, hogy egy fecske nem csinál nyarat, azért a kék-piros szerkóban zajos sikert arat. De ne vádolj azzal, hogy túl nagyok az elvárások, hisz csak a rosszak állítják, hogy a jóból is megártasok. Szóval köszi a piát, de ezt most inkább passzolom, majd visszajelölök otthonra a MacBookon. Na jó, mindenki tudja, hogy a látszat csal, és bár az elvárásaim nagyok, azért a szívem mélyén egy lapos barna, egy Kemény Zsófi vagyok. Legközelebb lehetsz Pion István is, nekem sincs mellem. Vissza is számolunk. 3, 2, 1. Zsófi állítólag nem szavaz. Vagy nem dönt, vagy nem döntött el. Túlságosan megszólítva érzi magát, nem meri felnyújtani a táblát, pedig biztos, hogy egy 10-es van rajta. Feltegye azt a táblát. Nem teszi fel. Kérjük meg, hogy tegye fel azt a táblát. Meg fog sértődni. Tedd fel, Zsófi. 3, 8, 8 és fél, 8 és fél, 8 és fél, és 9.